hogy műsoraikkal elkápráztassák tanáraikat és a meghívottakat egyaránt. Az előadások után hallgassák meg Kocsis István igazgató úr beszédét, majd ezt követően az osztályfőnökök feltűzik tanulóiknak a jól megérdemelt szalagot. Én és a velem együtt most utolsó éves diákok ezzel a hagyománnyal szeretnénk megőrizni iskolánk jó hírét, valamint tanáraink felé köszönetünket és tiszteletünket kimutatni. Az osztályok műsorait betűrendben láthatják. Átadom a színpadot az évfolyam tanulóinak, akik mitótáncukkal szeretnék köszönteni a mai estén megjelenteket. A keringőt Szikszai László 11. osztályos tanuló tanította be. Jó szórakozást kívánok!